ez a videó nem akar semmit eladni neked, csak boldogok vagyunk és büszkék. Hát boldogok azért, mert elindítottuk Lédával a közös programunkat, az MCC Accelerator programot magyar nyelven, márciusban indítjuk angol nyelven, és én csak ki szeretném fejezni örömöm és köszönetem, hogy Lédával együtt dolgozhatunk. Nagyon sokat tanulunk egymástól, és hát majd lesz ilyen még magyarul, akkor magyar nyelven következő, oda várunk szeretettel, de ezt még nem tudjuk, mikor lesz, de mi addig is nagyon élvezzük a közös munkát. És közben indul az angol csoportunk is, Judit, amit szintén nagyon nagy örömmel fogunk együtt csinálni, és nem tudom, hogy itt elmondhatom-e azt, hogy közben egy könyv is készül az MCC kompetenciákról, és hogy egy rengeteg tudás kerül abba a könyvbe, amit én személy szerint nagyon-nagyon várok. Ezen a ponton azt kell mondanom, hogy állítsuk le a videót, mert Léda elárul olyan titkokat, amik még Nem nem szabad. hozzá. Majd Kifogytam, Judit, később. nem tudom, hogy mit mondjak. Majd később.